Üdvözlöm Önöket, ez itt a Cikádor magazin. Ismét feltültettek Bátaszékén azoknak a babáknak, akik az elmúlt évben születtek. Nem csak a város ünnepli ilyenkor az új város lakóit, hanem a családok is. Ilyenkor gyerekek, szülők, nagyszülők, testvérek és barátok közösen ültetik el azt a facsemetét, ami jelképezi újszülött kisbabájuk érkezését a családba. Alkonyi fényben fürdik Bátaszék, a levegőben izgalommal vegyes várakozás érződik, 32 facsemete és a hozzájuk tartozó névtábla kerül ma a helyére itt az emlékezés parkjában. De vagy a Markoló. Most Markolhatod. Dobjad a könyvet így. Serényen segíti kistestvére facsemetéjének ültetését ez az aprócska fiú. Valahol neki is van már fája a városban. Bátaszéken 2011-ben önkormányzati kezdeményezésre telepítettek először fát az újszülötteknek. Gáspárné a zselykének ültettünk fát, és első baba nálunk, és hát ezt egy Facebookon láttuk az eseményt, és jó ötletnek találtuk, hogy egy ilyen emléket állítsunk neki, és mivel ma van a koraszülöttek világnapja, akkor a baba volt, ezért egy lila szalaggal emlékeztünk erre. De hát akkor több dolgot is összehoztatok. Igen. Mikor született? 2018. 7. hó 7-én. És most hol van? Alszik a babakocsiban. Hogy éreztétek ma magatokat? Jól, jó. Kicsit levegőztünk, úgyhogy jól éreztük magunkat. Mi lesz a fának a további sorsa? Kijártok majd ide? Igen. Igen, itt lakunk nem messze, úgyhogy járunk majd, nézzük, hogy növöget a fa. Ilyenkor november közepén Erzsébet nap tájékán egyszer kijövünk, és az évben született babáknak, vagy akik korábban születtek, de valamiért elmaradt az a bizonyos faültetés, nekik ültetünk. Ezt tudni kell, hogy ide jelentkezni kell, tehát nem automatikus. Ide jelentkezni kell, a szülő eljön hozzánk, elmondja, hogy fát szeretne ültetni. Mi tájékoztatjuk őt arról, hogy azzal, hogy ő jelentkezik, és ezen részt kíván venni, vállalja azt, hogy ezt a facsemetét a későbbiekben ő gondozza. Ez egy nagyon fontos dolog, mert mi mindent a világon biztosítunk, de a fát nem mi fogjuk gondozni. És hát sajnos vannak facsemeték, amelyek időközben elpusztulnak, de nyilván nem mindig annak az okán, hogy esetleg a család nem gondozza, hanem mert hát otthon se sikerül minden elsőre, ha valamit elültetünk. Ilyenkor lehetőség van arra, hogy a fát pótoljuk, és akkor újra lehet ültetni. Én emlékszem, hogy mikor én gyerekkoromban erre a placra jöttem, ahol most mi vagyunk, ez az év nagy részében víz alatt volt. És akkor ilyen pangó vizek voltak itt, ahol még békalencsét is gyűjtöttem annak idején a kacsáink számára. Aztán amikor megkezdték építeni azt a téglagyárat, ami sajnos most már jó néhány évvel ezelőtt bezárt, akkor a téglagyár bányájáról leszedett termőföld réteg az ide került feltöltve. Igazgató úr egyelőre úgy tűnik, mintha szabotálná a faültetést és befelé lapátolja a földet a gödörbe. Kiderül azonban hamar, hogy csupán a mélyedés túl nagy a fának. Én vagyok ehhez az akcióhoz most a legközelebb, tekintette arra, hogy az érintettek azok 200 kilométerre laknak. Az idősebb fiamnak a legkisebb harmadik leánya született májusban, kemény koncsek emese, és az ő emlékfája, vagy hát az ő fája lesz ez, amit most ide ültettünk. És hát tekintete arra, hogy a múlt héten itthon voltak, és minden héten nem tudnak jönni, hát most nem tudtak eljönni erre az ültetési akcióra, úgyhogy én vagyok, aki helytállok. Ma itt, ezen a helyszínen földbe került a 211. facsemete is. Aminek nagyon örülünk. Mindenféleképpen fontos. Akkor is, hogyha ezek a kisgyerekek, ezek nem valószínű, hogy az életük nagy részében Bátaszéken fognak élni. Bár sose lehet tudni, adja Isten, hogy legyen úgy, hogy esetleg valamelyikük ide kerül Bátaszékre. De hát a szüleik azok mégiscsak Bátaszékről származnak, ők itt is születtek, tehát ők úgy gondolják, hogy ez fontos, és hát valahányszor eljönnek Bátaszékre, akkor mindig látogatást szoktunk tenni a fánál, megnézve, hogy éppen milyen állapotban van, tehát ez mindig
egy program a kisgyerekeknek, akármilyen időszak van, akár tél, akár nyár van, hogy megnézzük, hogy hogyan áll az ő fájuk, éppen hogyan növekszik, vagy milyen állapotban van. Én azt gondolom, a kötődés szempontjából fontos, de abból a szempontból is nagyon fontos, hogy ültessünk fát minél többet. Egy újabb hagyomány, kezdeményezés, esemény, nevezhetjük bárhogyan, aminek megvalósításán a Keresztély Gyula Városi Könyvtár dolgozói és a bátaszéki nagycsaládosok szívüket, lelküket beleadva dolgoznak. Emlékezzünk csak a tavaly kiadott Csodálatos ízek, népek, receptek Bátaszék tűzhelyén című könyvre. Pár évvel ezelőtt Ságiné Ica ötlete alapján kezdtek bele a hatalmas gyűjtőmunkába és a receptek rendszerezésébe és kezelésébe a Városi Könyvtár dolgozói. Legalább olyan lendülettel és lelkesedéssel, ahogyan minden rájuk bízott programot megvalósítanak. Az összetartás és a közösség kovácsai ők. A mostani faültetés is jól példázza mindezt. A magyarok többsége hatásosabbnak tartja az alternatív gyógyítási formákat, mint a hivatalos orvostudományt, egy 2016-os felmérés szerint. Bátaszéken is többen érdeklődnek ezen gyógymódok a természetes alapanyagokból készült termékek iránt. Számukra szerveznek előadássorozatot a helyi művelődési házban. Az első alkalommal biokávét és ökoteát is kóstolhattak az érdeklődők. És ezáltal bárhol egészséges vizet tudunk magunknak varázsolni. A vízszűrő, a tisztított víz egészségre gyakorolt hatása volt az egyik, a biotea ökokávé volt a másik, amivel megismerkedhettek az érdeklődők Bátaszéken az egészséges életmódról szóló előadássorozat első napján. Az élet minden területére tud megoldást, tehát, és olyan termékekről van szó, amelyet minden hónapban megvásárolunk, mindenki tisztálkodik, mindenki takarítja az otthonát, szed valami vitamint, és ezek nálunk kedvezáron meg tudjuk kapni. És hogy miért fontos ez? Azért, mert ugye egyre szennyezettebb a környezetünk, a talajok ki vannak zsigerelve, és ezáltal nem jutunk a megfelelő tápanyagokhoz az élelmiszerekkel, és szerencsére most már egyre több ember tudatos, és a vegyszerek helyett a természetes gyógynövény alapú megoldásokat választja. Nekik tartottak előadást a bátaszéki művelődési házban, és azoknak, akik nem ennyire tájékozottak a bio, öko, vegán és természetes készítmények típusaiban és a szervezetre való hatásaiban. Az előadáson szó volt a különböző alternatív gyógymódokról, vegyszereket helyettesítő, természetes összetevőből készült tisztítószerekről is. Valamint a slüsszelsóról. Én a süsszelsót hoztam el magammal, egyik nagy-nagy szerelmem a süsszelsó, gyermekeimet is ugye ezzel kezdtem gyógyítani, én hivatalosan egészségügyi dolgozó vagyok. Voltam májusig, de aztán egyszer csak felálltam, és azt mondtam, hogy én nem szeretnék tovább gyógyszereket írni, és nem szeretnék senkinek gyógyszert javasolni, hogyha nem muszáj, mert van más olyan megoldás, amivel meggyógyulhatunk. És ezek pedig a süsszelsók, amik egész pontosan ásványi anyagok. Azok az ásványi anyagok, amik elengedhetetlenek ahhoz, hogy jól működjön a mi szervezetünk, és amennyiben hiány van belőle, úgy azok betegségé fognak alakulni, és ezeknek viszont az arcunkon jelei vannak. A következő program november 22-én lesz, amikor délután 3 órától ingyenes egészségügyi állapotfelmérésen lehet majd részt venni, majd a Meridian terápia és diagnosztizálásban mélyedhetnek el az érdeklődők. Itt azonban bejelentkezés szükséges, úgyhogy akár nálunk itt a művelődési házban, akár a 0639971735-ös telefonszámon ezt megtehetik. És lesz még egy előadásunk az egészség témában november 29-én, szintén csütörtöki napon 18 órától. Ennek a címe kiegyensúlyozott táplálkozással a jobb életért, itt az előadó Metzné dr. Darabos Orsolya, független Herbalife tanácsadó. Egy 2016-os felmérés szerint a magyarok többsége, közel kétharmaduk hatásosabbnak tartja az alternatív gyógyítási formákat, mint a hivatalos orvostudományt. 68%-uk gondolja úgy, hogy a gyógyszergyárak a profitjukat féltve ellehetetlenítenek természetes és olcsó gyógymódokat. A kutatásból az is kiderült, hogy ijesztően magas az oltás ellenesség támogatottsága, a homeopátiában viszont meglepően kevesen hisznek.
Egy 2018-as fiatalok körében végzett kutatásból pedig az derült ki, hogy a 18 és 27 év közötti diákok kevesebb, mint fele fogyaszt rendszeresen vitaminnal, ásványi anyaggal dúsított élelmiszert, illetve gyógyszert. Ugyanakkor pozitívan nyilatkoztak a gyógyszerszedésről. Változik a világ, és vele változik az Otthon Mix kisáruház is. Az építőipari termékek mellett már olyan termékeket is kínálunk, amellyel még szebbé varázsolhatja otthonát. Nálunk megtalálja a fali órát, konyhafelszereléseket és a háztartáshoz szükséges termékeket A-tól Z-ig. Ha mégsem talál valamit széles kínálatunkban, akkor azt azonnal megrendeljük, és napokon belül a rendelkezésére is bocsátjuk. Továbbra is kínáljuk a komplett hőszigetelő rendszereket nemes vakolattal, 100 négyzetméter felett egyedi árral, hogy önnel együtt otthon se fázzon. Ha a karácsonyi ajándékot keres, akkor azt nálunk biztosan megtalálja. Szakértő kollégáink segítenek abban, hogy a lehető legszebb ajándékkal sikerüljön szeretteit meglepni. Termékek A-tól Z-ig a bátaszéki Otthon Mix kisáruházban. Négy-öt év munkájának gyümölcse érett be azzal, hogy Bátaszék csapatot tudott indítani az országban, Tolna megyében elsőként létrehozott U12 és U13-as korosztályú kosárlabda bajnokságban. Két győzelem után a bonyhádi csapatot látta vendégül, ez egy kivétellel fiúkból álló kis csapat. Mint arról már korábban beszámoltunk, több hölgy úgy 3-4 évvel ezelőtt Komsár Szilvia egykori NB1B-s női játékos mai edző vezetésével összefogott, összedolgozott egy fontos helyi sportügyben. Ez pedig a kosárlabda utánpótlás feltámasztása ebben a Bátaszéken valóban veretes múltú sportágban. Az óvodában kezdték, mára eljutottak oda, hogy nem csak a diáksport versenyrendszerén belül van Bátaszéknek alkalmasint kosárlabda csapata, hanem az idén megyei szinten életre hívott új U12-es fiú bajnokságban is már ott látjuk az alapoknál jóval többet elsajátító bátaszéki ügyes fiúcskákat, akikhez egy kislány is csatlakozott, amit a szabályok ebben a korosztályban természetesen engednek. Valahol ez egy kis beteljesülés neked? Igen, én nagyon szerettem volna, hogyha minél több lány kosárlabdázik azért Bátaszéken, de valahogy mégis csak a fiúk vannak nagyobb többségben vagy arányban, de igazából nem ez a lényeg, mivel lehetőségünk van ebben a bajnokságban vegyesen játszani, tehát nem probléma az, hogyha van egy pár lány és a többi fiú. A fehérmezes bátaszéki kisrácok ott jártunkkor olyan ellenfelet kaptak, a bajnokság újabb fordulójában, Bonyhád képviseletében, akik szemmel láthatóan magasabbak, erősebbek, lendületesebbek és persze dinamikusabbak is voltak. Így lassan, de biztosan meg kellett hajolniuk az ellenfél fizikai fölénye előtt. Ám lehetett látni a képzés, a befektetett munka eddigi eredményét. Szépen felépített, kivitelezett támadásokkal azért válaszolni tudtak a bonyhádi kosarakra. Az első negyedben, míg a második elején is éltek a felzárkózás az ellenfél megszorításának reményei. A legügyesebbek ügyesen egymást segítve összedolgoztak. Az optimizmus a pályán lévők és a kispadon bevetésre váró arcán is egyaránt tükröződött. Eddig hát győztetek többször is, mint hallom, de most azért úgy gondolom, egy nagyon nehéz csapat ellen játszottok. Igen, másik csapat is van most, ahogy nézem, mert most ők az idősebbek ebbe a bajnokságba, és ráadásul még az is, hogy magasabbak, és ez nagy előny. Viszont meggyőzhettünk volna, mert az elején nagyon jól ment, csak nagyon gyorsan mennek, és kifáradtunk nagyon. Második negyedben meg még jobban, ők meg annyira nem voltak jobban. Úgy veszem észre, hogy talán nem értek vissza időbe védekezni, tehát igen, sok az üres helyzet. Igen, hát ez így van. Te ott vagy a kis padon, készülsz a második fél időbe? Persze. Mi lesz a feladatod védekezésben és támadásban? Hát védekezni, mindent levédekezni, minden dobást, minden támadást. Támadásban meg hát főként az ittszereket, meg az ilyen hárompontoson belüli dobásokat. Hát középtávolról. Igen. Milyen adottságaid vannak? Elég magas vagy a korodhoz képest.
Számítasz arra, hogy esetleg a 180 centi fölött leszel, amikor már ifista vagy junior korba érsz? Hát remélem. Kosárlabdával elkötelezted magad, mindenképpen ez a sport, amit választottál? Hát ez a sport, amit választottam, az más kérdés, hogy meddig fogom csinálni, mert egy idő után úgyis jön az egyetem, meg ilyenek, és akkor utána már nem lehet folytatni. Hát nagy cél, de a kosárlabda és az egyetem éppen megfér egymás mellett, hiszen Pesten is lehet játszani, a MAVZA például. Ez igaz. Mi az, ami elsajátítottál, amit tudsz, és miben szeretnél fejlődni? Hát védekezésben úgy gondolom, hogy azért elég jó vagyok. Hát az ígyszereket, meg a dobásokat kéne fejleszteni még, hogy pontosítani. Vannak nagyon ügyes gyerekek. Nekünk is ez a célunk nyilván, hogy később feljebb kerüljenek, magasabb osztályban tudjanak játszani. Tehát hogy tényleg mi biztosítjuk a lehetőséget ahhoz, hogy itt amennyit mi tudunk a saját energiánkból, időnkből, hát az adott körülmények vagy helyzeteket teremtve, tehát tudnak itt játszani ebben a bajnokságban, de szeretnénk azt igen, hogy később máshogy is érvényesüljenek, és én azt gondolom, hogy vannak nagyon ügyes gyerekek, akik el tudnak menni más csapatokhoz, vagy erősebb csapatokhoz. De én azt is gondolom, hogy most lehet, hogy látunk egy-két gyerekből ilyet, de én azt gondolom, hogy a gyerekek nagyon sokat fejlődnek, tehát aki azt gondolja, hogy az ő gyereke még esetleg gyengébb, vagy kevesebbet tud, nem úgy teljesít a mérkőzéseken, nagyon sokat fejlődnek és változnak a gyerekek, tehát mindenkinek ugyanúgy lehetősége van, tehát kitartó munkával, edzéssel, ez mindenkinél igazából adott lehetőség megvan rá. A lányoknak is látogatják már ugyanis az edzéseket gimnazista lányok is, az alsó utánpótlás korosztályokban pedig szinte mindegyikben van vegyes csapata Bátaszéknek, az elmúlt évek utánpótlás team munkájának köszönhetően elsősorban. Aminek nagyon örülök, hogy minden egyes korosztályunkban el tudtunk indulni bajnokságban idén. Tehát tényleg ez az első év, hogy mindenkinek van játékengedélye, tehát versenyezni tud. A legkisebbek Szekszárdon a megyei Nyuszi kupában két csapattal indultunk, Matej Csekler Éva van az egyik csapattal, ők A csapatban szerepelnek, és Csabatól Zsófia van a kisebbekkel, akik igazából most kezdtek első osztályosak, második osztályosak, vagy akik egy picit később kezdték el a kosárlabdát. Piramis csúcsán azért ez a csapat? A Piramis csúcsán ez a csapat, igen. Igazából az ő kezemunkájuk is benne van, mivel vannak játékosok, akiket ők neveltek. Tehát őtőlük kapták ezeket az alapokat, és nekik is szerencsére most idén tudtunk biztosítani bajnokságot, vagyis hogy játék lehetőségük legyen. A kizárólag hölgyekből álló edzői team persze azon is munkálkodik, hogy a mostani kezdőkből, a legkisebbekből előbb-utóbb egy lány dominanciájú U12-es, U13-as csapat is összejöjjön egy ehhez hasonló bajnokságban való indulásra. Érdemes ebben hinni, és a jelekből ítélve tenni is érte. A Napsugár Nyugdíjas Egylet fennállásának 40. évének jubileumi ünnepségét tartották a hétvégén. A jó hangulatú minden ízében egymás szeretetéről szóló rendezvényen jelen volt 5 más település nyugdíjas szervezetének küldöttsége is. Külön köszöntötték a Bátaszéki klubot éppen 22 éve vezető Mezei Bonifácnét, mondhatjuk Bátaszék első számú Margit nénéjét. 40 éve alakult meg a Bátaszéki Napsugár Nyugdíjas Klub, illetve annak elődje. Ebből az apropóból jöttek össze a helyi szépkorúak, az őket tisztelő köszöntők is szinte egymásnak adták át a kilincset a bejáratnál. Bent a művelődési ház nagy termében már nagy volt a sürgés-forgás, a helyi nyugdíjas szervezet énekkara mutatósan csinos kis formaruhában már az általuk előadandó műsorszámokra hangolt. Aki közénk vágyik, előbb-utóbb eljön, szeretetben élünk, segítjük mi egymást, közösségünk titka, csak is ez és nem más. A
teremben helyet foglaltak azok a nyugdíjas társszervezetek képviselői, akikkel igen tartalmas kapcsolatot alakítottak ki a bátaszéki napsugarasok az elmúlt évtizedekben. Mondhatni, azóta vett igazán nagy lendületet a bátaszéki klub, amióta a köztiszteletben álló, nagy-nagy szeretetnek örvendő Mezei Bonifácné, a ma már 84 éves Margit néni lett a vezetője. Akik kedvessége, jószívűsége mellett a határozottság, a céltudatosság is jellemez, ezzel kapcsolatosan az alpolgármester köszöntőjében viccesen meg is jegyezte. Gyakorlatilag egy félkatonai szervezet a nyugdíjas egylet. Tehát itt az van, amit mondanak, akkor mikrofonba mondom. A klubtagoknak, nevezzük azt közmunkának, vagy éppen társadalmi munkában, változatlanul mindenben lehet számítani a városházán. Segítünk a művelődési házban, vannak társadalmi munkák, vagy segítünk a városnak is, hogyha ilyen nagy takarítás, akkor mindenhol részt veszünk az ünnepségeken, például a városi ünnepségeken, úgyhogy ilyenkor mindig mindenhol részt veszünk. Nem panaszkodnak a nyugellátásra, akinek keveset hoz a postás, az talál magának valamilyen jövedelemkészítést, de van más megoldás is arra, hogy kijöjjenek a pénzükből. Meg tudnak élni, és szépen tényleg csinálják az ők is, megélnek a saját kis, beosztják maguknak, mert az a korosztály megtanult beosztani. A városi támogatást mindig megköszönik, annyi, amennyi. Most is a polgármester úr adott nekünk 40 ezer forintot rendezvény támogatásra, igen. Megpályázunk is. Az alsónyékiek, a decsiek, a bátaapátiak mellett a Bonyhádi szervezet képviseletében Fenyvesné Palkó Mária köszöntötte a bátaszékieket, aki egyébként az Életet az éveknek elnevezésű Tolna megyei nyugdíjas szervezet elnöke is egyben. A városvezetősége mindig támogatta a nyugdíjasokat, de azt is láttam, hogy a nyugdíjasok igazán segítőkészek minden rendezvénybe. Ezért is kapott két nagy rendezvény szervezésére megbízást a Bátaszéki Napsugárklub a közelmúltban. Ezeken mint résztvevők is nagyon aktívak voltak. Az egyik a versmondó verseny, ami nagyon jól sikerült, és ezúttal ismét köszönöm a város vezetőségét, hogy annyit segített a nyugdíjas egyesületnek. A másik pedig a sportverseny, ami nem tudom, hogy jártak-e már ilyen idős sportversenyen, érdemes elmenni, mert sokkal jobban küzdenek és sportolnak, mint a fiatalok, és mindenki győzni akar. 17 éve vagyok képviselő, és elmondhatom azt, hogy 17 év óta Napsugár Egylet, az gyakorlatilag minden egyes képviselőtestületi döntésnél egy vita, egy ellenvetés nélkül mindig pozitív hozzáállást eredményezett. Amit eltetszettek énekelni, ez a szeretet és ez az összetartás, ez úgy gondolom, hogy ha ez így kiáradna, változik minden lakosára, akkor egy kicsit gyorsabban tudnánk haladni, de hát optimistán bízunk benne, hogy így lesz. A klubvezető életöröme optimizmusa a tagokat is jellemzi, így a sima hétköznapi klubfoglalkozásokon is általában a vidámsága jellemző. Ennyi volt mára a Cikádor magazin, legközelebb egy hét múlva jelentkezünk Bátaszék friss híreivel, tartsanak velünk akkor is. Viszontlátásra!